mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk, és már be is lépünk belé. Akkor kezdjük is igazából. Fú, de lassú telefonom van. Igen, most telefonon fogunk Brawl Stars-ozni. Nem, jól láttuk mindent. Minden jó. Edgarral fogunk játszani. 230 Legend Thanos. Meg se lehet nyomni az elindulás kombot. Az ki? Ez ilyen. Na. Csaba profi. Hoppá. Csaba profi. Hoppá. Srácok. Mondd az anyádat. A büdös fasz. Fasz a szátokban van, mert tényleg amúgy a szátokban van a fasz, az igaz. Az igaz, hogy büdös kurva anyátok amúgy. Az is igaz, mert most nem jön. És úgy tűnnek a miért nem sebez. Van gadgetem, startávorom, mi kell még? Mi kell még? Gadget, startávor. Startávor nincs beállítva. De van gadget, gear, fasz a kurva anyát picsájába. Még egyszer. Megfogom a följátokat. Nem nektek. Ezeknek a kis faszapó trash-csalóknak. Publikálok. Mit tudnék más csinálni már? Nálam van a labda. Ez a faszapó medve. Megöl. Meg fog ölni. Megöl amúgy. Megölt már. Faszapó mitó. Én is azt mondom már. Teljesen igaza van. Így, olyan. Azt hittem berúgtam. Itt mondtam, hogy nem mondjuk a Star Player, meg én 4-szer haltam, meg én csak 3-szor. Kapok 10 szárrapot mindjárt. Jönnek a kupák és kahosok. Egy gyűrűt már a jutista csak. Jönnek a kutyák és kahosok. Egy gyűrűt már a dobóta csak. Nézd meg a flagmát, aki most jött. Kirángattak a kukából olyan, mint egy Jappy, akit kirángattak a kukából. Ugyanaz a Dynamite. Bro, stuck in the brown. Power Gears game. No, Star Player is jön. Egynél is azt kapom, hullanak majd a dolgok a pofámba, hát srácok. Mondjátok meg, hát olyan, mint amikor Mennyországban lennék.
Amúgy elfelejtettem mondani, én Csabi vagyok, igen. Telefonon játszok most. Hát hozzá kéne szoknom még mindig ez a videózáshoz, mert nagyon nem nincs, ez megszokva nekem, hogy itt videózok. Még mindig nem. Tájna, jumpol nagyokat csinál. Tudtad meg a Rico vs. az Edgar az kicsit... Hida fasz! Nyolj ki a seggemet! Ez ilyen csalójáték, nem? Csalóknak való. Akkor én még vagyok itt. Én nem vagyok egy csaló, mint itt az emberek. Mert ezek azok. Jó. Rúgják a kolc. Próbálják. Igazából csak próbálkoznak vele. Hoppá! Nem hasonlóak a dolgok a pofámba. Sukja dolgoztál a CZ10 Starbuckot. Wifi, mondjuk igen. Szóval bármi jöhetsz. Ez ilyen szar. Edgar Skill. Bequipelem. De után jön a miti. Jön a Lego. Most. Figyelj. Jön a Lego. Kis ujjal nyomom meg. Szuper. Persze. Figyelj. Ez most komoly. 11. Addig. Megvan bó. Ez az jobb. Ez az sokkal jobb, mint a szerintem. Na. Valentin-bó. Itt is van a Valentin-bó az előbb. Mindig neki megvan a Six Seven gombó. Nekem amúgy a egy fiókomon megcsináltam. Cifasz. Mondjuk hiába akarsz széttépni a... nem tudod. Hogy ezt hogy kéne megcsinálni. Így fogom benyomni a faszt a seggedbe. Előre elmondom neked. Na már mint. Semmi. Persze, beszállok a kurva tojásposzton, hogyan szabadulok ki. Ugye fél percre kiszabadulok abból a geciből a... Bezzeg, amikor én ülök. Haha.
Hoppá. Hoppá. Itt már videó. Már nincs több időm, srácok. Most nekem van fürödni, mert este van. Szóval köszönöm szépen, hogy ne felejtkezetek fel. Én Márkus Csobi voltam,